La Loma Centro Deportivo nevű sportközpontban. Elég nagy nemzetközi hely, ilyen világsztár sportolók is járnak ide edzeni. Ott van egy rakászászló, a magyar mondjuk pont nincsen, pedig hát tudják, hogy itt vagyok, nem értem. Na mindegy, egyébként itt volt a magyar úszóválogatott is januárban edzőtáborozni, ilyen magaslati edzőtáborban. Itt az Oxo nevű volt, amiben minden sarkon van egy kb. Olyan, mint otthon a Tom Market nevű hálózat, de ennél nagyobb, így méretben. A Spárnál mondjuk kisebb, és tényleg mindenhol ez van, mindenhol. Menjünk tovább, itt van egy kis utcácska. Kicsit borús most az idő. A szokásos szél az mindig megvan. Itt egy Hotel Ankara nevű hotel. Nem tudom, mi köze van a törökökhöz, de hát mindegy. És ez egy ilyen szokásos nagy útkereszteződés. Fölül mennek akik valahova útkereszteződni akarnak, és itt alul pedig a legforgalmasabb vonalnak egy ilyen aluljárója van tulajdonképpen. Mindjárt látszik jobban. Nagyon nem látszik, szóval ott. Menjünk tovább. Itt a város szélén vagyunk egyébként. Van még egy kis lakónegyed a túloldalt. Itt is még építkeznek. Távol van az a két impozáns épület, ami látszik, vagy nem látszik. Az a Tec de Monterrey nevű egyetemhálózatnak az itteni kampusza. Ez a legdrágább egyetem, ami létezik itt Mexikóban, de mondjuk elég jó felszerelt, meg elég jó kis színvonalásnak tűnik. Amint mondtam, a város szélén vagyunk, itt arrafelé már csak dimbes, dombos, hegyes tájék van. Kb. Egy szakadék szélén nyomulunk éppen. És nagyon le fogunk lassítani, mert itt Mexikóban, a városokban, ami nagyon sok van, ilyen fekvőrendőrszerűség kisebb-nagyobb méretekben. Ezen a részen, ahol most megyünk, rengeteg, tehát kb. Ilyen 10 darab van egymás után, mert egy veszélyes útkereszteződéshez közeledünk. Jó megrázza az embert az a helyzet, főleg ha busszal megyünk, pattog a lakosság. De nekem az a benyomásom, hogy ilyen nevelő célzattal rakják le ezeket a sofőröknek, mert az lehet, hogy ezek nélkül nem lassítanának le soha. Ezek az ilyen kis kicsik, és akkor nem sokára jön egy nagy, ahol tényleg le kell lassítani, mert igazi bukka. Ajj, ez volt az, meg lesz még egy, össze nem sokára. Ja nem, másfelé megyünk. Itt ezen a dombon fölfelé van a Lomas, azaz Dombok nevű kerület, ami az ilyen gazdagabb lakónegyed. Egyébként az egész városban panelok nincsenek, hanem vagyis hát nagyon kevés ilyen panelblokk van. Mindenkinek megvan a saját kis háza, legyen akármilyen kicsi, meg akármilyen nyomorúságos, mindenkinek megvan a saját háza, saját kis kerttel, vagy kis valami kijáróval, meg autóbejáróval, és így fölfelé magasságban szinte nem is építkeznek. Nekem nagyon furcsa. Ezért San Luis egy ilyen nagyon nagy kiterjedésű területben, nagyon nagy város, és mondják is, hogy kb. 1.600.000 a lakosság, de a központ, meg ami valójában számít, az sokkal kisebb. De mivel nincsenek ilyen panelblokkok, ilyen kertvárosok, vagyis hát itt vannak kertvárosok, nem